Tisztelt elnök urak és hölgyek! Európa jólétét a nyitott és integrált világgazdaságnak, a konnektivitásnak köszönhető. A mai találkozó plenáris ülésén Európa biztonsági kihívásai, asszonyok és urak, a mi politikai közösségünk a nagy stratégiai kérdésekről történő eszmecsere helyszíne. Olyan vezetők ülnek az asztal körül, akiket a földrajzi közelség mellett a közös érdekek és az Európáért érzett közös Չմոռանաք հավանել տեսանյութը եւ բաժանորդագրվել Civic AM-ի YouTube-յան էջին։